Sziasztok! Bika telihold volt, most is megnézzük azt, hogy mit hoz számotokra ez a bika telihold. Ez egy nagyon erőteljes energia, ami jelenleg van. Nagyon nagy változtatás van benne a térben, és nagyon nagy hatással lehet rátok, még akkor is talán, ha nem veszitek ezt így direkt módon észre. Épp ezért 3 csoportot hoztam, és megnézzük, hogy a következő 2 hónapban milyen változások, milyen események várhatók az életetekben. Az első csoport, a második és a harmadik csoport 3 különböző kártyával, és akkor az a kérdés, hogy az egyes csoportokat választók számára milyen változások várhatók a következő 2 hónapban, mi az, amire érdemes lenne felkészülni, mi az, amire figyelni lehetne. Akkor kezdjünk is hozzá, lássuk, hogy az egyes csoportot választók, ők mire készüljenek, mi az, amit megmutatnak számunkra a lapok. Az egyes csoportot választók számára mi várható a következő 2 hónapban, milyen változás következik be az életükben, melyik életterület az, amelyik domináns lehet náluk. Ugye ez a következő 2 hónap. Aki később talál rá, annak onnantól kezdve indul a 2 hónap, ahogy megtalálja őt ez a videó. De mi az, ami ebben a következő 2 hónapban mi változik az egyes csoportot választóknál? Mi változik az egyes csoportot választóknál? Milyen változások lehetségesek? Lássuk. Kijött a kardok lovagja, a botok 8-assal a gyorsaság lapja, nagy arkánumként középpontban a vágy lapja, mint a 11-es nagy arkánum, kelyhekötösével a csalódás lapja, és a botok hercege. Az egyes csoportot választók számára egy olyan figyelmeztetésnek érzékelem én inkább ezt, hogy a vágyaitokkal óvatosan. Most az jön itt közben, hogy az a mondás, hogy jól gondold meg, mit kívánsz, mert teljesülhet, és az nem biztos, hogy az lesz, amire valójában szükséged lenne. Itt a vágy lapjával is ez olyan nagyon kettősséget jelent a számomra, tehát egy olyan, mint amikor ebből a kártyából most az jön nekem, hogy meglovagolod az életet, az áramlatokat, de fej nélkül, ész nélkül, meggondolatlanul, mert hogy nem látom például én a fejét a lovaglónak, és ugyanakkor viszont a kígyón az nagyon erőteljes nekem, aki megjelenik a kígyó is, hogy ész nélkül csinálunk valamit, és engedjük, hogy a kísértés az besúranjon az életünkbe. És ez a vágylapja, ez most számomra ezt jelenti. És így a kardok lovagjával, a gyorsasággal az is jön belőle, hogy nagyon sürgetnétek dolgokat, hogy megtörténjenek, hogy a vágyaitok teljesüljenek, így, ahogy az előbb elmondtam, hogy ész nélkül, kísértésekkel és különböző
negatív környezeti behatásokkal együtt, viszont azt figyelmeztetnek a lapok, hogy ennek csalódás lehet a vége. És nem biztos, hogy ez lenne a célszerű út, hogy ezt ilyen hirtelen, gyorsan csináljátok. Sokkal inkább a botok hercegét érzem én megoldásképpen ezzel szemben. Tehát itt mindegy lezárást érzékelek én, hogy itt van egy ilyen sürgető, gyorsan, ez mind a kettő ilyen nagyon gyors lap, sőt, ez is egy ilyen vágtázó lapnak tűnik, aki most éppen egy pillanatra megállt, és hova vágtat? Bele a csalódásba. Ugyanakkor pedig itt a végén a botok hercege az is egy tűzszekéren ül tulajdonképpen, egy tüzes szekéren, az is egy gyors dolog, de valahogy másképp ez. Ez itten teljesen tiszta és kivehető az oroszlán, tiszta és kivehető a kocsi, a környezet, háttérben én érzékelem a napot, de ott van a feje körül a glória, tehát egy másik útnak a lehetőségét mutatja ez a lap. Tehát másképpen lehetne megcsinálni azt, amit szeretnétek, és itt, amit mondtam, hogy ki vigyázz, hogy mit kívánsz, mert az teljesül. Tehát az a nem mindegy, hogy úgy kívánunk, hogy valaminek a negatív oldalára fókuszálunk, és például azt kívánnád, hogy ne történjen meg ez velem, akkor meg fog történni az, amit nem szeretnél. Ha viszont arra fókuszálsz, hogy én szeretném, hogy szuper legyen a párkapcsolatom, akkor az fog történni. Nem holnap, valamikor. Tehát, hogy így általában véve mondom. Tehát, hogy amire fókuszálsz. Talán már hallottátok, hogy arról, hogy a vonzás törvényében nincs olyan, hogy nem. Tehát, hogy így nem tudja különbséget tenni az energia, hogy ezt most éppen te tagadni akarod, vagy kívánni akarod. Ezért, hogyha azt mondod, hogy ne ez történjen, akkor ő csak azt hallja meg, hogy ez történjen. És nem azt, hogy ne. És az ez történnek az energiáját hozod be az életedbe, és az történik meg. És nekem a botok hercege erről szól, hogy neki megvan az esze, megvan a feje, megvan a háttérsugárzás, megvan az oroszlán tiszta nyílt tekintete, nem tűnik másnak, mint ami, ezért arra célszerű fókuszálni, amit valójában szeretnél, egyenesen, nyíltan, határozottan, és a következő 2 hónapban tulajdonképpen valószínűleg ezen lesz a hangsúly, akik ezt választották az ő számukra, hogy ezt az utat válasszák, és ne ezt bármi áron rögtön, de teljesüljön a kívánságom, vagy csak ez ne teljesüljön. Szóval, hogy ezt a más energiát egy ilyen szebbre cseréljétek le. Köszönöm, hogyha itt voltatok. Ha ebben segítségre szeretnétek, akkor a leírásban találtok egy lehetőséget, ahol ennek a támogatására indítok kurzusokat, a blokkoldásra, arra, hogy hogyan lehet pozitívan szemlélni az életet, és ez garantáltan meghozza a végére, a 4 hónap végére azt az eredményt, amire vágyunk, és biztos vagyok benne, hogy sokkal inkább ezt a módot látjátok majd utána, mint ahogyan ez van. Köszönöm még egyszer, hogyha lájkolsz, feliratkozol, és köszönöm, hogyha megosztod a videót, és mindenkinek minden jót kívánok!
akik ezt a csoportot választották. No, és akkor nézzük a másik csoportot választóknál, hogy számukra mit mutatnak a lapok. A második csoportot választók számára mit tudhatunk meg a következő 2 hónap változásaiból, eseményeiből, mi az, amire ők számíthatnak. Onnantól kezdve, hogy megtalálja őket ez a videó, mi az, amire ők számíthatnak. A következő 2 hónapban nem látunk messzebb, illetve nem érdemes messzebb, mert annyi minden történik közben, és ha káosz elméletet ismeritek, akkor tudhatjátok, hogy például egy kavicsnak a vízbedobása is megváltoztatja az addigi összes dolgot. Például a víz felszínén láthatjátok, hogy hullámzik, ugyanígy változnak az élet dolgai is, egy pici apró más döntéstől, mint a pillanatnyilag látszik. És akkor kijött számotokra a kardok 4-es, a kelyhek királynője, a kardok 2-es, a botok 6-os és a kardok 5-ös. Hát ellentétben az előző csoporttal, ahol ott inkább az anyagiségnak a dolgait érzékeltem, illetve ott a vágyaknak a teljesülését, itt azért inkább a kapcsolati és a lelki dolgokat érzékelem, ami mind fókuszban lévő. Középpontban a kardok 2-ese van, ami azt mutatja számomra, hogy pillanatnyilag olyan szituációban lehettek, hogy nem akartok szembenézni az életeteknek bizonyos területeivel. Nem akartok tudomást venni róla. Illetve erre még azt is mondanám a saját tapasztalat alapján, hogy nem is erről van szó sokszor, hogy nem akarunk tudomást venni, hanem azt se tudjuk, hogy nem veszünk tudomást, vagy nem akarunk szembenézni. Például, amikor elmélyed az önismeret során, például valaki belemélyed abba, hogy ő milyen valójában, szembesülni akar saját magával, akkor első reflexből az az állarc, az a maszk énnyel jön elő, akit ő a mindennapokban megél. És megállapítja, hogy ja, hát én ilyen vagyok, és kész, és megy tovább. És nem tudja, hogy ez egy maszk. Mindannyian ezt hordjuk, mindannyian így növünk fel, megtanuljuk, hogy bizonyos szituációkban milyen állarcot, milyen maszkot használjunk, és ott azt hordjuk. És az önismeretnek a lényege pont ez, hogy a maszkok, az állarcok mögé nézzünk, mert ezek tulajdonképpen egy döntésképtelen helyzet miatt alakultak ki. Tehát egy olyan szituáció miatt alakulnak ki ezek a maszkok bennünk, amivel nem akartunk valamikor szembenézni. Az nem azt jelenti, hogy most sem akarunk, csak már nem, és tudjuk, hogy ez így történt valahol valamikor, amikor elkezdtünk ilyen módon viselkedni. És itt most a következő 2 hónapban, ezt 2-es csoportot választók számára, ez a folyamat lesz a középpontban. És itt így a kardok 4-eséből, kelyhek királynői folytatásból az jön nekem most, hogy olyan szintre fejlődött bennetek ez a gyógyulási folyamat, hogy már nem sok választ el attól, hogy megéljétek a kelyhek királynője állapotot, amikor valaki képes uralni az érzéseit, képes megosztani az érzéseit, amikor képes az ő benne lévő jóságot, szépséget
pozitivitás, szeretetet, minden jót, ami létezik a világon, azt ő képes megosztani, képes lenne megosztani másokkal, de van még egy régi mintája. Van ott egy valami, ami megakadályozza őt, és nem tudjátok, nem vagytok tisztában ezzel, hogy mi az, ami miatt nem úgy tudjátok átadni a bennetek lévő szeretetet, gondoskodást, törődést, szépséget, szerelmet, ahogy azt is szeretnétek. Nem tudjátok, hogy mitől. És ez emiatt van. Bocsánat, csak itt közben egy emlékem jött be, amikor egyszerre azt mondták számomra egy kedves ember, hogy nem engedem őt be. És én nem értettem akkor, mit jelent ez, hogy nem engedem be. És pontosan ezt jelentette, hogy volt egy olyan maszkom, remélem már nincs meg, de volt egy olyan maszkom, ami megakadályozta azt, hogy befogadjam az ő érzéseit, és én megosztam vele a sajátomat. És nagyon sok munka volt mögötte, vagy van mögötte, mire elértem odáig, hogy egyáltalán megértettem, hogy miért mondja, hiszen én teljesen nyitottnak éreztem magamat, és ugyanakkor meg most már tudom, hogy nagyon nem voltam nyitott. És ez olyan energiamunka, olyan maszk, olyan dolog, amit nem láttam akkor. És ez áll a siker útjában is. Viszont a siker az nem csak azt jelenti, hogy ünneplés és diadal és dicsőség, hanem azt jelenti, hogy ha te ezt a maszkot leveszed, akkor bizonyos belső konfliktusokkal fogsz szembenézni. Tehát, hogy a siker az magában hordozza annak a problémáját is, hogy szembe kerülsz magaddal, szembe kerülsz egy olyan éneddel, akit eddig nem ismertél, akinek a létezéséről nem tudtál, mint ahogy erről a maszkról sem tudsz, mert nem tudatos az emberben. Volt már olyan is, aki azt kérdezte tőlem, hogy ki ő valójában, mert ő már nem tudja, hogy ki az. És igen, amikor idáig elérünk, akkor már itt vagyunk ennél az állapotnál, hogy kezdjük felismerni, hogy van mögötte valaki, de nem tudjuk, hogy ki az, nem tudjuk, hogy jussunk hozzá közelebb. Márpedig itt ahhoz a sikerhez, hogy ehhez a kelyhek királynője állapotot elérjük, hogy meg tudjuk osztani a belső szépségünket, mindazt a belső csodát, ami bennünk van, bennetek van, ehhez le kell venni ezt az állarcot itt. Ez meghozza a sikert, és meghozza a belső konfliktust is. Mert akkor egy állarcom elindul, akkor utána jön a többi is, akkor meglátjuk a többit is, és nekem most ez a kardokötöseit ezt jelenti az én intuícióm alapján, hogy itt egy győzelmi úton indulhatsz el, aminek része a küzdelmek is, de határozottan azt tudom mondani, hogy amikor már ideér az ember és megtapasztalja az első győzelmet, az első sikert, az első örömöket, az állarclevételét követően, akkor már egészen másképp éli meg ezeket a vitákat, a belső küzdelmeket, akkor már kicsit olyan, mint amikor rózsaszín ködben csatázza végig az ember egy csatát például. Tehát itt most nekem ezek a szürke felhők, vagy nem tudom mi ez, füst, vagy akármi akar lenni, ez inkább azt jelenti, hogy egy olyan köd borul ilyenkor már rá az emberre,
ami szinte sebezhetetlenné teszi, és úgy tud végig menni rajta, hogy közben még élvezi is az életet. Ez, ha visszagondolok erre az időszakra, amikor én is ilyen állapotban voltam, akkor teljesen elképzelhetetlen volt a számomra, és ma már így látom, hogy mindegy, hogy milyen nehézség jön, majd lesz másképp, holnap majd másképp látom. Tehát, hogy egy ilyen út ez amit itt leírnak ezek a lapok. Hát a leírásban találtok egy kurzust, amit most indítok, illetve rendszeresen indítok. Pontosan az arra szolgál, hogy ebben nyújtson segítséget nagyon-nagyon kedvezményes áron azoknak, akik hajlandók a siker érdekében, hajlandók annak érdekében, hogy a Kejhek királynői állapot megérjék, és levegyék a maszkjaikat, dolgozni is, nekik nagyon hasznos tud lenni, azt hiszem. De egyébként pedig nagyon köszönöm, hogy itt vagytok, hogy megnézitek a videót. Köszönöm, hogyha lájkoltok és feliratkoztok, és ha megosztjátok a véleményeteket, megosztjátok a videót, és kívánom, hogy legyen hozzá erőtök, mert ez egy tényleg valódi sikert mutat itt. Tényleg csodásak vagytok belülről, és tényleg csak rajtatok múlik, hogy ezt meg is mutathassátok a világnak, és aki ünnepel benneteket. Minden jót kívánok nektek, sziasztok! Nagyszerű! Ez is egy nagyon-nagyon szép kirakás volt, és akkor lássuk a harmadik csoportot, hogy számukra mit mutatnak a lapok, ők mire számíthatnak a következő 2 hónapban. Onnantól kezdve, hogy megtalálja őket ez a videó, a 3-as csoportot választók, mire számíthatnak a következő 2 hónapban. A következő 2 hónapban a 3-as csoportot választók számára mi érkezik, mire számíthatnak, mi történések lesznek. Kijött a könyv, a kereszt, a torony, valamiért börtönt akartam mondani, a koporsó és a madarak. És ez egyértelműen az látszik, hogy ez egy olyan időszak lesz számotokra, amit nem tudtok elkerülni. Események jönnek, amelyek akkor is bekövetkeznek, ha meghallgatjátok azt a videót, akkor is, ha nem. Ha meghallgatjátok a videót, annyit értek el vele, hogy felkészültök rá, és talán nem fogjátok átkozni érte a sorsot, hogy ezt nektek már megint keresztül kell ezen menni. Nem tudom miért mondom, de valószínűleg oka van, hogy már megint ezt kell megtapasztalni, de úgy gondolom, hogy a számotokra ez egy nagyon üdítő időszak lesz, annak ellenére, hogy nem lesz könnyű. Érdekes mód a madarak egyébként a pletykákat is jelenti, de én nekem most azzal kapcsolatosan, hogy ránéztem, ez az üdítő változás jött, és ez a narancssárga, sárga-kék átmenet, ez a szivárvány jelölő, vagy számomra most azt vizualizáló benyomás jött, hogy át kell menni ezen. Az olyan, mint a lélek sötét éjszakája nekem. Ez most ez a 4 lap, aminek a végén képesek lesztek lerakni végre olyan terheket, ami miatt lehet, hogy nagyon sokan azt a taktikát választjátok,
hogy bezárkóztok, elzárkóztok a világ elől, és képesek lesztek letenni. Letenni valamit, meggyászolni valamit, eljutni abba a fázisba, hogy azt mondjátok, jó, akkor éppen itt az ideje ezen túllépni, éppen itt az ideje kisírni magamat, és megbocsájtani mindenkinek, megbocsájtani magamnak, amiért voltam olyan, hogy ebbe belementem, megbocsájtani másnak, hogy ezt tette velem, amit, de ha tudjátok, hogy mindez azért történik, mert történnie kell, és mert nem történhet másképp, ha ebből a szemszögből néztek a dolgokra, akkor onnantól kezdve sokkal könnyebb a megbocsátás, sokkal könnyebb az elfogadás, sokkal könnyebb azt mondani, hogy már nem érdekel a miért, nem érdekel, hogy miért úgy történt, nem érdekel, hogy miért úgy csinálta, nem érdekel, hogy miért így viselkednek velem, nem érdekelnek az egész negatív, rossz érzések, amik eddig engem uraltak. Én most úgy döntök, hogy ezt lerakom, mert úgy döntöttem, hogy elgyászolom, úgy döntöttem, hogy eltemetem mindazt, ami eddig volt, megszüntetem, lezárom, elengedem, átadom az univerzumnak, a teremtőnek, és jön a szivárvány. És ugye tudjuk, hogy a szivárvány a Bibliában is úgy szerepel, hogy az a remény jelképe, amivel a Jóisten azt mondja számunkra, hogy bízzál abban, hogy innentől kezdve az életed jó lesz, szép lesz, és teljesen más vonulatot vesz, mint amilyen eddig volt. Ha megnézitek, ezek mind ilyen elég sötét lapok. Ez nem annyira, de ott a háttérben ott sem süt a nap, hanem ott is ilyen borús felhős van. És ez pedig egy nagyon szép, vidám, a háttérben a napnak a felkelése, a sugarai látszódnak, és teljesen bizakodásra adnak okot. És lehet, hogy itt ebben a jelentésében a madarak azt jelentik, hogy nem a pletykát, a negatív rosszat, hanem azt, hogy lesznek ezentúl őszinte beszélgetéseitek, amikor képesek lesztek befogadni, vagy ti magatok adni őszinteséget, boldog, pozitív kommunikációt, amit eddig nem. Mert magatokban lerendeztétek ezt az egészet. Úgyhogy a 3-as csoportot választók számára én ezt ilyen nagyon sorszerű, lezáró időszaknak érzékelem, amit ha sikerül végigcsinálnatok, akkor nagyon pozitív életszakasz következhet. Ez rajtatok múlik. Nagyon-nagyon ilyen nagyon megkönnyebbülést érzékelek itt a végére. Tehát, hogy az elején az ilyen nagyon nyomasztó volt, és most, ahogy így elértem így valahogy lezáráshoz, a videó lezárásához, vagy az olvasás lezárásához, ilyen nagyon megkönnyebbült érzést érzek, és azt gondolom, hogy ez azért van, hogy amikor ezen túlmentek, az nem biztos, hogy kellemes lesz, de ideérve jó lesz. Mindenképp jobb lehet. Hasonlóan ahhoz, amit egyébként csinálok, illetve ahogyan a blokkoldásokkal segítek embereken, hogy hogyan lehet, ténylegesen hogyan lehet megélni ezeket a dolgokat, nem csak egyszerűen legyünk már túl még egy képzésen. A leírásban találhattok elérhetőséget, leírást, linket. Javaslom, hogy akit ez
aki ezzel komolyabban foglalkozni akar, annak mindenképpen ajánlom, aki pedig úgy gondolja, hogy egyedül is képes erre, akkor annak nagyon-nagyon sok erőt, kitartást kívánok, és remélem, hogy mindannyiótoknak nagyon-nagyon jó és szép időszak vár rátok. Köszönöm, hogy itt voltatok, ha lájkoltak és feliratkoztok, és mindannyiótoknak minden jót kívánok. Sziasztok!